hogy pillanatokon belül az arcukban fogják érezni egy kicsit. Így van, egy ilyen párakapu, pontosan minden rakulaton álló, így szoktuk mondani, hogy párakapu, hát ez fordítság, párakapu, ez egy különleges dolog. És a jobb ülésben korágában vagyunk, egyébként számítógépek a zászlóparancsnok középen, miközben Sándor zászlós ügyelésben, írásban hozzájárul
itt előttük.